jól hidratált bőr, feszes, telt, sima, ragyogó, egy szóval gyönyörű. A külső hidratálás is fontos a megfelelő krémekkel, szérumokkal, de ami talán még ennél is fontosabb az az, hogy, ennél is fontosabb, legalább ugyanennyire fontos, hogy belülről is hidratáljunk, illetve hogy minél tovább megtartsuk a bőrünkben, azaz a sejtjeinkben lévő nedvességet. Ez nem mindig könnyű, és sokan nem is tudják, mit jelent ez. Az oxigén mellett a víz a második alapvető anyag, amire leginkább szüksége van szervezetünknek. Születésünkkor testsúlyunk körülbelül 75%-át teszi ki a víz, de az idő múlásával fokozatosan elveszítjük azt a képességünket, hogy hatásosan meg tudjuk kötni a testünkben lévő vizet. Egy felnőtt férfi testének kb. 60% a víz, nők esetében ez a mennyiség 50% körüli, mert többek között az az oka, hogy a férfiaknak több izomszövetük van, vastagabb a bőrük, általában nagyobb a testtömegük, szó szerint most magam így van. Ez a 15%-os csökkenés, ami mondjuk a 75-ről a 60%-ig eljut, az első hallásra talán nem tűnik olyan soknak, de ha összehasonlítjuk egy kisbaba pofiát egy 70 éves ember arcával, akkor nagyon is jól látható, drámai a különbség. Jól ismert gyors teszt a test dehidratáltságának megállapítására, hogy gyengén összecsípjük a kézfejünkön a bőrt, kicsit felemeljük, elengedjük. Ha nem azonnal simul el a bőr, akkor az illetőnek valószínűleg több folyadékra van szüksége. Ez a teszt működik fiatalok esetében, illetve ott megbízható, bár ott sem annyira minden esetben, mert azért a kezünk elég igénybe van véve, és lehet, hogy rosszabbnak tűnik a helyzet, mint amilyen a valóságban, de idősebbeknél különösen gyakori, hogy a bőrük akkor is lassan simul ki a csípés után, hogyha egyébként megfelelően hidratálnak. Ismerjük azt a jó tanácsot is, hogy ígyunk meg naponta 8 pohárnyi, kb. 2-2,5 liter vizet. A korábban említett 50, illetve 60%-nyi víznek, ami egy felnőtt testében található, kb. 40%-a sejteken belül van. Igaz is, hogy sokat kell inni, ami nem csak bőrünknek, hanem az egész szervezetnek, minden egyes szervnek jót tesz, és elengedhetetlen a sejtműködéshez. Sokan mondják, hogy nagyon nehéz eleget inniuk, mert egyszerűen nem szomjasak, vagy nem szívesen isznak pohárszámra vizet. Viszont nagyon nehéz túlzásba vinni, mert ha nagyon gyorsan egymás után meginnánk több liter vizet, mondjuk 10 liternyit, akkor fordulna elő a vízmérgezés, tehát azért ezt azt hiszem elég nehéz elérni. Az viszont nagyon helyes, hogyha rászoktatjuk magunkat a folyamatos iszogatásra, a vízivásra, mondjuk óránként egy-egy óránként egy pohár vizet megiszunk, mondjuk ezt így kijelölhetjük, hogy így biztosan elegendő folyadékot veszünk magunkhoz, és hogyha emellett még igyekszünk sok zöldséget, gyümölcsöt, leveseket is fogyasztani, akkor nyugodtak lehetünk, hogy részünkről mindent megtettünk. Az egy jó ötlet, hogyha egy ilyen 1,5 literes palack vizet, mondjuk 2-t kirakunk az asztalra, és akkor estig vagy délutánig annak ki kell ürülni, akkor az úgy jó arány. Most, ha sikerül is a sok folyadék fogyasztását valahogy vitelezni, vagy erre rászokni, akkor ez még mindig nem elég, mert azt is tudjuk, hogy ha sokat iszunk, akkor gyakrabban járunk a mosdóba, ugye a felesleges víztől megszabadulni. A legtöbb egészséges ember esetében nem is az a gond, hogy nem iszik eleget, hanem hogy nem tudják megtartani a vizet a sejtekben. Ehhez olyan anyagokra van szükségünk, amik elősegítik, hogy ugye ez a vízot meg is maradhasson. Ezt elérhetjük többek között úgy, hogyha a sejtjeinket körülvevő zsírmembrán, tehát ez a sejtfal épp, hogy az épp maradjon, akkor a víz nem tud onnan elfolyni. Évekkel ezelőtti sivatagi kiránduláson egy nagyon jó bevált módszer volt, hogy néhány táplálékkiegészítőt szedtem, ami által sokkal kevésbé voltam szomjas, mint az útitársak. Persze ittam is jócskán, de nem kínzott folyton a szomjúság. Indulás előtt megittam 3-4 deci vizet, aztán bevettem glükózamint, kondroitin, szabad zsírsavakat, ami ligetszépaolaj, halolaj, lecitint, ami nagyon ajánlott a sejtfal stabilizálásához, és C és E-vitamint. A glükózamin szulfát biztos többeknek ismerősen hangzik, ez egy gyakori táplálék kiegészítő, illetve gyógyszerként is sokan szedik kolckopásos ízületi problémákra. A glükózamin ez egy aminócukor,
ami a glükózaminoglikánok csoportjába tartozik, nagyszerű vízmegkötő, gyulladást csökkentő, ráadásul a szervezet saját hialuronsav termelését serkenti, úgyhogy ezt nagyon szeretjük. Több klinikai tanulmány igazolta, hogy műtétek után a sebek sokkal gyorsabban és szebben gyógyult a glükózamin szedése mellett, de már néhány nap alatt, tehát nagyon gyorsan hat. A kondroitin szulfát is hasonló vízmegkötő, a szedésükkor ajánlott bőségesen vizet inni, hogy mindjárt biztosítsuk azt is, amit megköthet. Sokszor kérdezik, hogy lehet jó dolog megtartani, megkötni a vizet, amikor sokaknak éppen az a problémája, hogy vizesednek. Itt keveredik a sejteken belüli és az azon kívüli szövetközti térben lévő víz fogalma. Természetesen a sejten belüli víz megtartásáról van szó, bár bőrünk szépségéhez mindkettőre szükség van, csak a túlzott sejten kívüli víz a nem kívánatos, ami ödémát, puffadás, duzzadt szemeket, bokát, hasat jelenthet. Ahhoz, hogy hidratáltan tartsuk bőrünket, antioxidánsokra, gyulladáscsökkentőkre, hidratáló faktorokra és persze fényvédőkrémre is szükség van. A bőrradírozást, hámlasztást sem ajánlok túlzásba vinni, mert a bőr legfelső rétegének nagyon fontos szerepe van a vízpárolgás csökkentésében, hogy a bőr által is veszítünk vizet. Ez a bőrön keresztüli vízveszteség, tehát fontos, hogy ez se legyen túl nagy, viszont a mérsékelt, kíméletes hámlasztás nagyon jót tesz, mert ugye jól tudjuk a legfelső elhagyott bőrréteget el tudjuk távolítani, és ez viszont segíti a hidratálást. Hasznos, ha csökkentjük a koffein és az alkoholfogyasztást, amik ugye szárítanak, kihagyják a vizet a szervezetből. A túlzott vízhajtószedés sem jó, bár természetesen vannak, akik orvosi előírásra szedik, az egy másik történet. Magától értetődik, hogy nem dohányzunk és nem stresszelünk. Gyakran ajánlják tévesen a termálvizes szpréket a nyári melegbe vagy repülőn utazás közben hidratálásként. Ezt ne tegyük, mert ezzel pont az ellenkezőjét okozzuk annak, amit szeretnénk, hiszen a bőrünkről elpárolgó víz magával viszi a zsírt, és kiszárítja a bőrt, utána érezni is egyébként, hogy húzódik a bőr, tehát hogyha megszáradt a vizes bőr. Viszont olyan szpréket is lehet kapni, amik a víz mellett hidratáló anyagokat, olajokat is tartalmaznak, ezek jobbak, ilyen a Kliniknek, azt hiszem is a Declaornak, ezekről tudok konkrétan, forgalmaznak ilyet. Nagyon hasznos, hogyha párásítót tudunk tenni a hálószobába legalább, és ideálisan a munkahelyre is jó lenne, amit egy irodában könnyebb megoldani, de ez iskolában kicsit nehéz. Most a hialuronsavról szeretnék még szólni, ami a legerősebb vízmegkötő anyag a testünkben. Az elnevezés félrevezető lehet, ugyanis semmi köze a savakhoz, legalábbis abban az értelemben nem, ahogy a savakra gondolunk, tehát nem egy normál csípős anyagról van szó, és nem is fehérjéről, mint azt sok helyen tévesen olvasni lehet, hanem szintén egy aminocukorról, ami ugye a legerősebb hidratáló komponens a testünkben. 1 g hialuronsav 6 liter vizet képes megkötni. A testünkben lévő hialuronsav mennyiség 50%-a a bőr középső rétegében, a dermizben található, többek között itt van a kollagén, az elasztin, a rostok, a már említett glükózaminoglikánok és a fibroblasztok, amik termelik a kollagén és az elasztin rostokat. Az életkor előre haladtával sajnos elég gyors ütemben csökken a hialuronsav termelés, és ez egyik fő oka a kevésbé telt száraz rácosodó bőrnek. Túl nagy molekula mérete miatt külsőleg használva sajnos nem tudjuk a bőrbe juttatni a hialuronsavat, tehát krémekkel, szérumokkal ez nem megy. Ugyanúgy, mint hogy a kollagént és elasztin sem egyébként, ugye nagyon szeretik reklámozni, hogy ilyen kollagénes krém, elasztinos, ezekre nem szabad túl sokat költeni, csak annyit érdemes tudni, hogy nagyon jól hidratálnak. De nem fognak bejutni a bőrbe, hiszen ez csak injekcióval, feltöltéssel lehetséges. De jól hidratálnak azért. Saját hialuronsav termelésünket serkenthetjük, hogyha glükózamint szedünk, illetve magnézium pótlással is, ami nem közismert, magnézium hiányában nagyon lecsökken a hialuronsav termelés. Van még egy hatóanyag, ami többek között stimulálja a saját hialuronsav termelést, amiről 40 évnyi tapasztalat áll rendelkezésre, klinikai tanulmányok garmadája és az élet, nők és férfiak milliói igazolták, hogy úgy szóval az egyetlen, ami valóban képes némiképp visszaforgatni az idő kerekét, ez a tretinoin, illetve általában a retinoidok, de ezekről majd inkább a következő alkalommal szeretnénk részletesen beszélni. Nincs információ. Tretinoin. Az optimális
optimális hidratáláshoz olyan kozmetikumokra van szükségünk, amelyek egyfelől vizet kötnek meg, tehát például a hialuronsav, másrészt nem engedik elpárologni, ilyen az egyszerű vazelin vagy más olajok, ceramidok. A kozmetikumok összetevő listáján keressük a hialuronsavat, a glicerint. A glicerin esetében lehetőleg az 5. helynél hátrébb szerepeljen, tehát ugye az összetevők listája az a csökkenő sorrendben van feltüntetve, tehát ami legelől áll, abból van a legtöbb, és hát gyakran látni, hogy öles betűkkel hirdetik a terméken, hogy nem tudom én, E-vitaminos krém, vagy valami, és akkor megnézi az ember az összetevő listát, és akkor a leges legvégén a tartósítószer és a illatanyag is minden után a legvégén szerepel, hát ez gyakorlatilag semmi, de jogszerű, tehát feltüntetheti, mert szerepel a részben. Tehát E-vitaminos a krém. Tehát fontos, hogy az 5. helynél hátrébb szerepeljen a glicerin, mert túl nagy mennyiségben szárít. A szódium PCA van egy ilyen összetevő, ez egy természetes hidratáló faktor, ez nagyon jó. Különböző aminosavakat keressünk, növényi olajokat, de mint említettem, akár a vazelin is jó erre a célra, tehát hogyha a vízpárogást megakadályozni szeretnénk. Ceramidokat, glükózamint és kondroitint, ez is szokott szerepelni. A külsőleg használt glükózamin egyébként, hogyha ilyen krémet sikerül találni, akkor a pigment foltok ellen is nagyon jól hat a hidratálás mellett. Egészen új felfedezés, hogy a lutein egy kiváló bőrápoló hatású karotinoid. Eddig csak annyit tudtak róla, hogy különböző szembetegségek, rendellenességek, mint a makula degeneráció esetében megállítja, sőt visszafordíthatja az elváltozást. De nemrégiben kiderült, hogy kozmetikai szempontból is jó barátnak tekinthető, úgy külsőleg krémként használva, mint belsőleg táplálék kiegészítőként szedve. A legjobb, hogyha módunk van mindkétféleképpen használni. A klinikai tanulmányok szerint napi 10 mg lutein 12 hétig tartó szedése után a bőr hidratáltsága 60%-kal nőtt, a rugalmasság 20%-kal, a legfelső bőrréteg felületi zsírtartalma 50%-kal nőtt, míg ugyanezen zsírok oxidációja 64%-kal csökkent. Ez egy óriási dolog, ez egy fantasztikus. Mindenképp ajánlom a lutein étrendbe iktatását. A nagy sötétzöld leveles zöldségek tartalmazzák a legtöbbet, mint kelkáposzta, kínai kell, a spenót, ezekben van a legtöbb, de borsóban, kivében, kukoricában is jelen van, csak sokkal kisebb mennyiségben. Két formában árulják a luteint, zeaxantin, ez egy másik karotinoid, ezzel együtt fordul elő. Az egyik az észteres forma, ilyen például a béres szemerő forte, egy ilyen készítmény. És a Floraglow lutein, ez a másik forma, ez a Dr. Teisznak van egy ilyen glutexán 6 komplex lutein kapszulája. Az észterizált formát először át kell alakítani egy enzimnek úgy, hogy aztán felszívódhasson, de a Floraglow az ugyanazt az azonnal felszívódni képes luteint tartalmazza, körömvirágból kivonva egyébként, mint ami a természetben is megtalálható. A klinikai tanulmányok is a Floraglow-t használják, tehát egyértelműen ez a forma ajánlható inkább. Bár a másik sem rossz, csak az kicsit valószínű, hogy ott van veszteség, tehát a felszívódás során. Néhány megjegyzés még az úgynevezett natúr vagy természetesnek mondott krémekhez. Hát, lehet, most nem hangzik jól egy ilyen előadáson, de én nem igazán szeretem ezeket. Nincs túl jó véleményem róluk, és ezért igaz szívvel nem tudom ajánlani azoknak, akik valóban szép bőrt szeretnének. Még sosem láttam senkit, aki ilyen terméket használt, és valóban szép bőre lett volna. Mivel ezek a termékek nem használhatnak semmilyen tartósítószert, többnyire tele vannak alkohollal, mivel valamivel mégiscsak muszáj tartósítani, különben napok alatt megavasodna, tönkre menne mindent. Olyat viszont nem egyet ismerek, aki miután elhatározta, hogy naturkozmetikumokra vált, hogy jól tönkrement a bőre, legalábbis hát romlott sokat, és akkor fejvesztett ért vissza korábban bevált kozmetikumaihoz. Nem feltétlenül a természetes a jó, vagy a jobb, tehát attól csak, mert valami természetes nem biztos, hogy olyan jó lesz, és nem minden mesterséges anyag ártalmas. Tehát nyilván nem arra húzítok senkit, hogy most vegyi anyagokat keresünk és azt kenjünk magunkra, de némi utánaolvasással vagy az összetevő listák értelmezni tudásával már is sokat tettünk a bőr szépüléséért. Bár a hidratálás az egyik legfontosabb lépése a bőrápoló programunknak, sajnos az öregedési folyamatra nincs hatással. Senki ne várja, hogy akármilyen
csoda összetevőt tartalmazó méregdrága hidratáló krémtől eltűnnek a ráncok. Az viszont tény, hogy az alaposan hidratált bőr a nedvességtől kitelik, szinte feltöltődik, simább lesz, a felszíni vékony ráncocskák kevésbé lesznek láthatók. Bár ideiglenes ez a hatás, de nem túl száraz környezetben is legfeljebb pár óráig tart csupán, mégis kellemes érzés és mindenképpen előnyünkre, szépségünkre válik, illetve hát a bőr védekezése is ezáltal sokkal jobb, hogyha kellően hidratált. Ha pedig a belső hidratálásra is ügyelünk, akkor hosszabb távon, mélyebben is hidratálhatjuk bőrünket, és optikailag egy kicsit mégiscsak megfiatalodhatni. A következő alkalommal, mint említettem, többek között a tretinoidról is beszélek majd, mert hogy a bőr öregedéséről, illetve hát annak, ha nem is megakadályozásáról, de lassításáról, illetve azokról a hatóanyagokról szeretnék majd beszélni, amik kifejezetten az öregedés ellen hatnak, amiket érdemes keresni, és nem csak ügyes marketing.